Sziasztok, én Geri 30 és ebben a videóban azt fogom bemutatni, hogy hogyan is rakjuk ki a 3x3-as Rubik kockát a kezdő módszerrel. Most én összekeverem, mivel hogy nekem még nincsen összekeverve, de azt most megmondom, hogy aki már ismeri a 2x2-es Rubik kocka kirakásának a módszerét, az már eleve egy kis előnnyel indul, mert annak egyszerűbb lesz kirakni, ugyanis sok algoritmus egyezik. Ebben is, meg ebben is. Úgyhogy igen, ezek egyeznek. Lesz még a 4x4-es Rubik kockáról videó, illetve a 2x2-es Ortegáról is. Jó. Illetve majd lesz egy videó, amiben a jelöléseket be fogom mutatni. Szóval van nekünk egy teljesen alapkockánk, ami össze van keverve, és a fehér oldalt tesszük föl, és hát fordítjuk föl, és most váltok hangszínt. Igen, szóval úgy kezdjük, hogy kirakunk egy fehér keresztet, de ezt is úgy csináljuk, hogy a kereszt, tehát hogyha mondjuk itt van egy kereszt darab, most csak megviszek egyet, hogyha ez itt van, akkor az oké, hogy ez illeszkedik, de ennek is illeszkednie kell, szóval itt van egy bordó, és így rakom be. Tehát egy kereszt oldalnak, vagy X szárnak egyeznie kell az alatta lévő piros kockával. Így. Most akkor itt van egy kék, ezt úgy viszem le az alsó sorba, hogy fejjel lefelé fordítom a kockát. Bocsánat, egy kicsit náthás vagyok. Szóval így fordítom a kockát, fölviszem, balra, majd vissza. Fölfordítom, és már csak kettőt kell tekerni. Ugyanígy fogjuk levinni a zöld-fehér kockát, hogy elfordítjuk, és hát igen, tehát megfordítjuk a kockát, felfordítjuk, oldalra, majd vissza. Így most a zöld is az alsó sorban van, és elnézést, hogy sok dolgot félrebeszélek, ez előfordulhat nálam, és ide fordítjuk a színéhez, és már csak kettőt fordítunk. Ez a 3/4 kereszt már megvan. Itt van az utolsó, ezt pedig úgy tudjuk berakni helyére, hogy így tartjuk a kockát, tehát hogy ezt így jobbra, így, elfordítjuk, ide bejön, ezt föl, ezt pedig vissza. Csak keresztünk megvan, és ahogyan elnézem, pár élpár már be is ment, egyedül ez az egy jó, ezeket majd ki fogjuk a helyükről forgatni. Szóval, ezt nézzük most, ez ugye egy fehér, zöld és piros élpár, tehát ezt ide kell beraknunk, és itt is kétfajta módon lehet az elején még berakni, de csak itt, vagy így, hogy ezt a kettőt elfordítom föl, majd vissza, mint ahogy a 2x2-esnél mutattam, vagy elfordítom ezt, leviszem ezt a sort, vissza, majd föl. Tehát valószínűleg ezt az előbbit fogom majd mindig csinálni, ugyanis később majd hibás lesz az, hogyha úgy akarjuk így, tehát hogyha így rakjuk be, akkor majd ez a középső, ahogyha ez majd itt is piros, vagy zöld és piros lesz, akkor ezt majd így el fogja vinni. Úgyhogy inkább maradjunk ennél, mindenki szerintem ezt kéne, hogy megtanulja. És már csak egy élcsere, ezt kiforgatjuk a helyéről, majd ide is le, előre, majd föl. És ezt már csak oda forgatjuk a helyére, ugyanis ez piros-kék, ide kell berakni, elforgatjuk, le, be a helyére, és föl. Így most már az első oldalunk megvan. Most felfordítjuk a kockát, és ugye jöhetnek az élek. Na most, ezt úgy kell berakni, hogy keressünk egy élpánt, mondjuk ez most legyen a zöld és a narancsárga. Először is úgy kell forgatni, hogy amelyik ezen a sávon, tehát nem fölül, hanem ami ezen a sávon van, azt a színéhez pörgetjük, tehát ide. Majd ellenkező irányba pörgetjük, mint amilyen irányba van neki a zöld. És hát ez esetben a zöld. Tehát, hogyha ez neki, mondjuk itt van, akkor ezt jobbra fordítom. De, ha ez a zöld most itt lenne, akkor ezt meg balra fordítanám. Majd lesz olyan állás is, tehát most ezt én
balra vagy jobbra fordítom. És akkor a következő forgatás fel oldal, balra és vissza. Most már ez az sarok kocka és élkocka be is párosult. Ezt elforgatjuk le, vissza a helyére és föl. És akkor most lett volna az a rossz, hogy amikor így forgatom, akkor ugye ezt a jó élt, ezt így, amikor így akarom berakni, akkor elforgatja ide. Tehát, ja, most elcsesztem. Ja nem, így van. Tehát ezt így elvinné. És ez itt nagyon nem menne jó. Szóval szokjunk rá arra, hogy ezt így elforgatjuk, ezt le, ezt vissza és föl. Nézzük meg a piros-zöld élkockát, ami valahol máshol bent volt, inkább nézzünk egy olyat, ami fönn van, mondjuk a piros-kék. Tehát, mivel ezen a soron a kék van, ezért ezt odafordítom a színéhez, megnézem, hogy melyik oldalon van a piros, ezen nincs, tehát jobbra nem fogom forgatni, ezen van, tehát balra forgatom. Így. És akkor ugyanaz a forgatás kombináció, amit az előbb megcsináltunk. Tehát föl, jobbra, le, fordítunk a kockán, le, föl, balra. És akkor ez itt már meg is van. Már csak ahogyan elnézem, 2 rossz élpár maradt ezéshez. Most, ha ide berakjuk a jó élpárt, akkor ezt kikerül és ide berakatjuk ezt is. Tehát itt van ez. Megnézem, ez narancsárga, tehát narancsárgára fordítok. És mivel a kék, ez itt van oldalt, jobb oldalt, ezért bal oldalra fordítom át. Tehát fel, jobbra, le, fordítunk a kockán, el, le, vissza, föl. Így, és így most már, ha megnézzük, már csak egy élpárunk van, ez. Megnézem zöld, tehát zöldhöz fordítom, és a piros, mivel bal oldalt van neki, ezért még jobbra fordítom. Innentől pedig a forgatás a következő. Fel, balra, le. Fordítunk, el, le, vissza és föl. Így most már megvan a felső 2 sor is, ami nekünk jót jelent, ugyanis már csak pár lépés választ el minket attól, hogy meglegyen a kocka. Szóval innentől már csak úgy kezdjük, hogy innentől van egy forgatás kombináció. Ilyen rossz. Na, körülbelül itt kell tartani. Szóval, ugye nekünk most a sárga oldalon is ki kell raknunk egy keresztet, ami ez esetben itt van. És hát nem keresztet, hanem ki kell raknunk, az a lényeg, hogy az összes élpár fölforduljon. Ez esetben most ez, és ez fordult le. Igen, az összes többi jó. Ilyenkor a forgatás kombináció a következő, először is így kell tartani. Tehát, hogy a 2 felfordult élpár így felénk nézze, mint ahogy a blogomon írtam, nem tudom, hogy hányan olvastátok. Majd ez alá a videó alá is lelinkelem. Szóval, forgatás kombináció a következő. Oldal, vagy jobbra le, balra föl, jobbra föl, megfordítjuk, és akkor itt már csak be kell rakni ezt. Tehát el, le, vissza és föl. Így most már megvan a kereszt is, és bealakult a 2 sarokkocka. Most hát ilyenkor elő szokott fordulni az, hogy nem itt van fölcserélve itt és itt, hanem mondjuk itt és itt. Hát akkor ugyanezt kell megcsinálni, csak választunk egy élpárt, ami föl van fordulva, mondjuk, hogyha ezek lennének fölfordulva, akkor én ezt választanám, és itt ezt az algoritmust elkezdeni. No, elérkeztünk egy másik forgatás kombinációhoz, ami ez esetben egy sarok orientáció, vagy nem tudom, hogy hívják ezt, nem vagyok én ezekből olyan jártas. Szóval az a lényeg, hogy ezt a 2 sarkot föl kell fordítanunk. Most ennek is több példája van, hogy hogyan is alakulhat ki. Én mondjuk ezt most megmutatom. Szóval ezt
ezt az állást, amikor két itt és itt van felfordulva, tehát így az ujjamon, ahogy mutatom, tehát így vannak megfordulva, akkor ezt úgy kell tartani, mint a 2x2-esnél, hogy a felfordult élpárak nekünk jobbra legyenek, és ez is jobbra nézzem. Így kell tartani, igen. És akkor a forgatás kombináció következő, ami a 2x2-esnél is már volt. Le, balra, fel, balra, le, balra 2, és föl, le, jobbra, föl, jobbra, le, jobbra 2, és föl. Ez volt az egyik. Most aztán a másik az, amikor nem így átelemben vannak a kockák, hanem így. Amikor ezek így tehát így van, és ezek így fölfelé néznek, nem így, hanem így. Most ilyenkor ezt úgy kell tartani, hogy így, tehát hogy a fehér oldal legyen bal oldalra nekünk, ez a két felfordult érpár pedig jobbra nekünk, és fölfele nézzenek. Tehát így. Ugyanaz a forgatás kombináció. Le, balra, föl, balra, le, balra 2 és föl, le, jobbra, föl, jobbra, le, jobbra 2 és föl. Jó, most akkor van még pár kombináció, például, ugye mutatok most párat, tehát például ez, hogy csak egy élpár van fönt, összes többi 3 pedig lent. És ennek is két fajtája van. Van az első élkockát kell mindig figyelni, hogy melyik fajtáról van szó. De ezt majd a következő részben fogom nektek bemutatni. Addig is ennyi lettem volna. Geri 30 voltam. Sziasztok!